Sziasztok srácok! Ez a mai videóban a kacsákat fogom videózni. És igen, és csak nézzétek meg, hogy csicseregnek a madarak. Tavasz van, március 30-a. És igen. És akkor még mindig itt vannak a barátaim. Nehogy azt higgyétek, hogy én itt lakok. Csak én nagy barát vagyok. Na mindegy, csak nézzük, mit csinálnak. Amik ott állnak keresztbe, azok a futókacsák. Van kakacs, tyúkok, néma kacsák. És ennyi. Sokféle van. Meg van bent egy fehér pöttyös, vagy hát fekete pöttyös, fekete pötty van rajta, és fehér alapján. Ja. Roli, mikor fognak jönni a tájok? Az előbb a kigavé. Na! Ott a kacsa, ott van egyik tyúk. Ott vannak a